Jönnek! Ah! Két érdeklődő. Ezek közül egyik a kolléga. Igen! De nem. A rajongók hada. És a fő rajongó. Majdnem elütöttem két rajongót. Halló! Ölelgetik a kronogrófot, ölelgetik. Ez a módja, hogy fel... Ölelgetik. A YouTube-ra. Vagy lány. Igen. A lényeg, hogy a nyaka mindig legyen minden esetre szabad. Igen. Gyertek. Igen? De az nem így van. Budapesti nyár, mindegy azokat. Forradalom is lehet, csak pénz volt. Igen. Csak védjön! Igen. Már mindegy. Most már mindegy. Такой в России нету? Mi megszép! Nézd, hogy egy pillanatra még előtt lesz. Igen. Ügyekes már! Benedér beleegyezett? Biztos. Azt akarjátok, hogy kukolként aktassak végig? Igen, persze. Igen, igen. Jó, akkor Igen, itt vagyunk. Nagyon melegünk van, de a bevonulás az csodálatos. Igen, mindenki fontos. Mindenki fontos. Jó van. És a grál, hol van a grál? Messze vagyunk még. Ja, itt vagyunk már. Sok szeretettel és vérből napot és kívánok együtt. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Hang Zoltán vagyok, az állatkert szóvivője. És még mielőtt nagyon megmelegszik, elmondom, hogy körülbelül mi lesz. Van egy nagyon szép oká velünk, mert ugye már gyerekbefogadás történik. Van 19 csodaszép gyümölcsölő denevérünk. És közülük egy, vendegúz, ő lesz az örökbefogadati ország, erről van egy oklevelünk, azt mindjárt átadjuk. Utána átmegyünk a Pálmaházba, megint keresünk vendegúzt, ott van még 18 társa, úgyhogy aki még mondjuk a rajongók közül szeretne örökbefogadni, végig a lehetőség, úgyhogy a denevérekkel közös képen reménykedve a denevérek is tartanak.
És akkor hadd mutassam be az alapítványunk képviselőjét, Sebestyén Zsoltot, akinél van az oktatás, és akkor ő fogja átadni. Átadod? És van egy kitűzőt is.